Eltűntem 12 órára, és ez lett belőle. Történt a pizzaevő verseny után, hogy úgy döntöttem, szükség van egy kis mentális feltöltődésre, ezért fogtam magam, ott hagytam a telefonom, és elindultam az autóval valamerre. Majd a videóban ezt fogjátok meglátni, hogy mégis hova tűntem el 12 órára, úgyhogy senki nem tudott rólam szinte semmit, csak azt, hogy majd jövök. Kíváncsi voltam, hogy milyen lehet fél napot telefon nélkül eltölteni, mert azért valljuk be, manapság nem túl gyakori, hogy valaki ilyen dologra vetemedik, főleg úgy, hogy mindig mindenkinek elérhetőnek kell lennie, mindig mindenki tudni akar mindenről, és senki nem maradhat ki semmiből. Úgyhogy ebben a videóban azt fogjátok látni, hogy én hova mentem, mit csináltam, és azt, hogy mégis hogy éreztem magam ez alatt az időszak alatt. A felvételek utólag lettek rögzítve, tehát fogtam magam már társasággal, és visszamentem a helyszínekre egy pár nappal később, hogy rögzítsek vágóképeket. Ne csak azt kell néznetek, hogy itt ülök a kamera előtt és beszélek, mert valljuk be, akármilyen jól nézek ki, azért mégiscsak izgalmasabb, hogyha látjátok ti is, amit én láttam. Szóval reggel 7:30-kor útnak indultam vasárnap reggel, és teljesen spontán elindultam a vakvilágba. Első állomás helye az Farkasgyepűn volt, ahonnan én fogtam magam és elsétáltam a Pisztángos tóhoz, ami oda-vissza majdnem 5 kilométer volt, de nyilván nem csak elsétáltam meg vissza, hanem közben néztem a tájat, meg a tavat, mikor már odaértem, meg leültem, és írtam a naplomba, Isten tudja mennyit. És azt sem tudom, mennyi időt töltöttem ott, mert csak ilyen sac per kb. Van meg, mert az autómban van egy nem működő óra, amit elfelejtettem beállítani még egy aksi csere után, és ezért csak azt tudtam, hogy mennyi idő telt el, azt nem, hogy mennyi az idő. És szerencsém volt, mert még kifogtam azt az időszakot, amikor még nem érkeztek meg a turisták, a kirándulók, szóval gyakorlatilag egyedül voltam az egész erdőben, legalábbis azon a részen, úgyhogy tudtam nyugodtan kettesben maradni a gondolataimmal. A képeken láthatjátok, hogy a nap hogyan süt át a fák között, nekem az kurvára tetszett egyébként, meg azt meg kell vallanom, hogy egy kicsit hűvös volt akkor még reggel, és egy kicsit alul öltöztem ahhoz az időjáráshoz, de összességében, mire odaértem azért, elértem azt az üzemi hőmérsékletet, hogy nem fáztam, meg amúgy se érdekelt, szóval összességében jó volt olyan első állomásnak, és szerintem egy jó 2,5 órát töltöttem ezen a helyszínen, és amúgy szerintem az egyik legjobb kiránduló hely összességében Veszprém megyébe szerintem. Na de innen útnak is indultam, mert úgy satszoltam, hogy lehet mondjuk 10 óra, fogalmam sem volt, hogy mennyi az idő, mert ugye nem volt nálam semmi, amin láttam volna, hogy hány óra van. De kitaláltam, hogy én a Balatonon fogok ebédelni, ami azért volt érdekes dolog, mert hát szeptember végén nem tudtam, hogy még egyáltalán van nyitva akármilyen kajálda is a Balatonon, leszámítva Balatonfüredet, ami közel esik hozzánk az északi part ugyebár, úgyhogy csak elindultam, és amikor kiértem Balatonfüredről, elindultam a Balaton északi partján, és mondtam, hogy na, az első kajálda, ahol megállok, ott fogok ebédelni. Egyből belefutottam a Szófőn, egy ilyen halas étterembe, mondtam, hogy na azt nem, úgyhogy mentem tovább, és így jutottam el Balatonudvariba, ahol kapásból a főút mellett találtam egy ilyen hamburgerezőt, nem csak hamburgert lehet kapni, de én azt tettem. A hely neve Gino Grill and More, ez se fizetett reklám, mint ahogy az első videóban lévő se volt az. Na ott egy olyan hamburgert tettem, ami hát nem akartam elhinni. Hát egy olyan helyet tudok, ahol ennél jobb hamburgert tettem, és ennyi, pedig jó pár helyen jártam már, és nagyon jó íze volt, direkt nem kértem hozzá krumplit, mert mégiscsak fogyasztásba vagyok, meg olyan levendulás limonádét adnak ott, hogy majdnem kiugrottak a szemeim, annyira íz lett. Ja, hát ott elbeszélgettem egy kicsit a tulajjal, és hát aki
legalábbis ott volt az étteremben, és egy nagyon jó fejcsávó volt, és ugye én ugye vissza is mentem oda, mert amikor újra csináltam a felvételeket, akkor is beültem oda enni ugyanúgy, meg valamivel el kellett csábítani az utitársaimat. Én is köszönöm nektek, hogy eljöttetek velem. Szóval megebédeltem, néztem egy kicsit a MotoGP-t, mert éppen az ment a tévébe, életemben nem láttam egy MotoGP-t, de hát néztem végül is egy kicsit. Aztán fogtam magam, és elindultam Balatonfüredre, mert mondtam, hogy na hát akkor ezt az ebédet most lesétáljuk a Tagore sétányon. De először be kellett mennem a Tesco-ba, megszakítva ezt a fantasztikus, spirituális, lélekemelő utazást, mert elfelejtettem vizet vinni, amilyen ügyes gyerek voltam. De mindegy, gyorsan végigrohantam, vettem egy egész vizet, és irány a Tagore sétány, ahol meglepetésemre találtam fagyit. Jelzem, pár nappal később már nem volt nyitva, de mindegy, szóval találtam fagyit, és leültem a partra a kacsákat nézni. Fogalmam sincs, hogy mennyi időt voltam ott, csak azt tudom, hogy amikor fel akartam kelni, hogy na akkor induljunk, akkor nem mozdultak a lábaim, el volt zsibbadva 100%-ban. De hát ezen is túllendültem, és elindultam visszafele, majdnem találtam az autómat. Mondom, baszki, biztos ellopták, stb. Persze, az okos gyerek rájött, hogy nagyon nem abban az utcában van, ahol leparkolt, de végül nagyon nagy távot megtéve átsétált a szomszéd utcába. Megtaláltam az autót, és gondolkoztam, hogy merre tovább, aztán rájöttem, hogy annyi üzemanyagot azért mégse akarok elhasználni, úgyhogy elindultam hazafele. No, de nem hazajöttem ténylegesen, hanem megálltam Döbröntén, mondtam, hogy azért még elsétálok az Ödönforráshoz. Mikor odaértem, nagyjából 1 órát vezettem, zenét se tudtam hallgatni, mert hát ugye nem volt miről kapcsolni. Jól elmerültem a gondolataimba, és megálltam a parkolóba, és mikor kiszálltam, elkezdett esni az eső. Mondom, jó van, maradok egy kicsit, megvárom, míg eláll, stb. Valamilyen szerencsés véletlen folytán nem találkoztam ott senkivel, nem voltak ott emberek, egy-két parkoló autó, de hogy emberrel nem találkoztam, az 100%. Na, és miközben vártam, hogy elálljon az eső, megtörtént az, amire nem számítottam. Úgy elaludtam, mint a húzat. Nevezetesen ezen a helyen történt, hogy elaludtam. Még egyszer mondom, nem volt nálam telefon, se óra, semmi, nem tudom mennyi időt aludtam, de még bőven világos volt, amikor magamhoz tértem, és mondtam, hogy na, akkor menjünk. Szóval elindultam az Ödönforráshoz, és útközben, mikor a vágóképeket vettem föl, volt szerencsém belefutni egy őszbe, amit le is videóztam nektek, itt is van. Valamint, amikor odaértem a forráshoz, akkor hát egy szomorú látvány, hogy egyre kevesebb víz jön abból a forrásból, de hát legalább jön belőle valami, és nagyon jó víz jön belőle. És ott leültem, és elég hosszú időn keresztül teleírtam egy ilyen egész ilyen A5-ös füzetlapot videóötletekkel, azon agyaltam végig, hogy milyen fantasztikus videókat tudnék erre a csatornára csinálni, és mondom, teleírtam egy A5-ös lapot. Mikor ezzel megvoltam, láttam, hogy kezd lemenni a nap, úgyhogy elindultam szépen visszafele, egy fél óra séta után el is értem az autóhoz. Fogtam magam, beültem, és elmentem haza, és a videó elején hazudtam, mert nem 12 órát töltöttem el, hanem csak 11-et, mert fél hétre értem haza. Ugye ez van, hogyha fogalma sincs az embernek arról, hogy hány óra van, de legalább elmondhatom magamról, hogy tök jól el voltam telefon nélkül, és biztos vagyok benne, hogy meg fogom ismételni ezt valamikor. Zárásként úgy döntöttem, felolvasok egy részletet a füzetemből, amit még a Pisztángos-tó partján írtam. Nincs különösebb célom vele, csak gondoltam, ezt is megosztom. Szóval, annyira hozzá vagyunk szokva a minket körülvevő technológiához és a szüntelen képernyőbámuláshoz, hogy elfelejtjük, a világ sokkal több, mint amit látunk belőle.
Nem kell messze menni, nem kell a piramisokhoz vagy az Eiffel-toronyhoz utazni, hogy különleges dolgokat láthassunk. Csak nézz körül a környezetedben, a saját 50 kilométeres körzetedben. Lemerem fogadni, hogy nem egy nap lenne bejárni azt a sok egyszerű, de csodás helyet, ami körbevesz. Itt van egy hatalmas világ, amit amellett, hogy tönkreteszünk és kihasználunk, még önmagunkat is korlátozzuk. Mielőtt vége lenne mindennek. A társadalmunk berendezkedése nem teszi lehetővé, hogy méltó módon bánjunk az élőhelyünkkel. Gondolj bele, azért nem juthatsz el a világ legszebb helyeire, mert nincs egy darab papírod, vagy néhány pixel egy virtuális térben. Ez ebben a társadalmi konstrukcióban egy evidens dolog. De ha azt mondom, hogy létezik egy világ, ahol ténylegesen azt határoz meg, hogy mire vagy képes, meritokráciának hívják, de ez a gyakorlatban mindig elhasonl valahol. A végén mindig a szemellenzős multimilliárdos, a politikus és a bankár fog nyerni, mert ennek a világnak a szabályai szerint játszunk. Én most eljöttem otthonról, nagyjából 12 órára telefon nélkül, de ki csinál ilyet? Abban a világban, ahol mindig mindenki elérhető 0-24-ben. Szóltam néhányoknak, hogy nem leszek. Erre a reakció teljesen érthetetlen volt, egy egyszerű beleegyezés elég lett volna, hogy oké, majd gyere. De ehelyett inkább aggodalom volt. Ezt érteném, ha mondjuk Comptonban élnék, vagy a 40-es évek elején, amikor nem pár órára, hanem évekre ment el valaki akaratán kívül, és bizonytalan volt a hazatérése. Még azok is teljesen hozzászoktak ehhez, akiknek a gyerekkorában nem volt telefon. Itt most arra gondolok, hogy mindig mindenki elérhető. Én nem mondom, hogy csak hátránya van, semmi sem fekete-fehér, de abban biztos vagyok, hogy kevesebb előnye van, mint amennyi hátránya. Ezekkel a gondolatokkal szeretném zárni a videót. Ha tetszett, akkor lájkoljatok, iratkozzatok föl, és a többi, nem fogom végigmondani. Jövő hétre egy merőben másfajta tartalommal készülök nektek, és gyanítom, hogy nem mindenki fogja értékelni, de ez az én csatornám, szóval lesz rajta minden, úgyhogy találkozunk a jövő héten. Sziasztok!